Pár héttel ezelőtt egy újabb tanév kezdődött el. A minden reggel álmosan nehéz táskákkal bandukoló diákok látványa ismét megszokottá vált. A jelenet délután megismétlődik. Csak annyiban változik, hogy a fiúk lányok már nem álmosan, hanem fáradtan cipelik táskájukat hazafelé. A kép nem bíztató, hiszen nem szerencsés az, hogy egy fiatal mindig fáradt vagy álmos. A felnőttek bizony komoly kihívás előtt állnak. Milyen alternatívát kínáljanak a szabadidő eltöltésére? Mit tegyenek, hogy a délutánok, a hétvégék ne a billentyűzetek pötyögtetésének monotóniájában teljenek, hanem valamilyen tartalmas, aktív programmal, minek végére nem baj, ha elfárad a gyermek, mert fáradtsága jó leső, ami után édes a pihenés. A tanácstalanságnak ma este véget vetünk, hiszen olyan vendégek érkeztek hozzánk, akik a dilemmákra megfontolandó alternatívákat kínálnak. Bennők Inga, a Marosvásárhelyi Nemzeti Színház Tompa Miklós Társulatának színművésze. Néhány hónapja a színház mellett gyermekjóga oktatással is foglalkozik. A történeteken, a meséken keresztül próbálja megszerettetni a gyermekekkel a mozgást. Azt vallja, hogy aktív, mozgékony gyermekből kiegyensúlyozott, nyitott elméjű felnőtt válik. Bota Finna Csongor fogtechnikus, az Outdoor Experience csapatának programfelelőse, szinte minden hétvégén programokat szervez gyermekeknek és felnőtteknek egyaránt. Az egyesület tevékenységei között szerepel a kalantúra, vadvízi evezés, a kajakozás, a hegymászás. Az a gyerek, aki megtanulja saját korlátait, határait feszegetni, bátrabb és határozottabb döntéseket hoz az élet több területén is, vallja a programszervező. Szeretettel köszöntünk benneteket a Zebrán, a gondolatok átjáróján. Köszönjük, hogy eljöttetek hozzánk. Köszönjük a meghívást. Sziasztok. Ti hogyan emlékeztek vissza, milyen volt számotokra az iskolakezdés? Mennyire vártátok, hogyan készültetek, esetleg féltetek-e? Volt-e bennetek félelem? Tartottatok-e az elvárásoktól? Kinga. Hát nyilván, amikor a nyár a végét jelzi, akkor minden kisiskolás gyerekben vagy kisgyerekben azért megfordul az a gondolat, hogy suli kezdődik, szorongásokkal teli időszak következik, és ez nem mindig felhőtlen. Nyilván az első napok azok felhőtlenek, mert osztálytársakkal találkozunk, tanítónénivel, tanítóbácsival találkozunk, annak megvan a varázsa. Viszont ugyanakkor az is benne van a pakliban, hogy utána következik a nehéz időszak, és én, mint kisgyermek, igazából ennek a szorongására emlékszem vissza, vagy igazából ez maradt meg bennem. Többnyire akkor a szorongás, hogy jönnek az elvárások? Igen, többnyire a szorongás. És hogyan készültél? Hát nyilván, hogy most így felnőtt fejjel visszagondolva, nagyon sokszor így eszembe jut, hogy kisgyermekként utcán találkoztam szomszédnénival, szomszédbácsival, aki mindig úgy elindított engem rendesen az úton, hogy na most már akkor kezdődik az iskola, és biztos, hogy most beleveted magad az életbe, és tehát, hogy ez nem segített, de nem tudom, tehát nem, arra nem emlékszem vissza, hogy ez kisgyermekként hogyan sikerült leküzdeni ezeket a nehézségeket. De ez az első perctől, tehát hogy ez első osztályos voltál, nyilván akkor nem vagy, így most utólag? Nem, tehát első osztályban nem, mert nyilván annak sokkal nagyobb az izgalma, hogy vajon mi fog történni, de az is egy izgalommal jár, tehát az is egy stressz helyzet egy kisgyerek életében, amikor nem tudja, amikor ismeretlen dolgok felé kacsingat, tehát az is egy... Eszedbe jut ez néha, ez a szorongás? Tehát így mondjuk így szeptember 15-e fele iskolakezdéshez közeledve sokaknak, igen. Most már inkább szülőként. Én most már más perspektívából közelítem meg a dolgokat, de szülőként is ugyanolyan nagy stresszel jár számomra. Na, azt már mindjárt kifejtett, hogy mi. Csongi, te hogyan emlékszel vissza? Fú, hát nekem nem tűnt annyira, így visszamenőleg nem nagyon tűnik úgy, hogy nagyon stresszes lett volna. Első osztály után váltottam, addig egy iskolába jártam, az egyikben, utána váltottam, mert ott nem szerettem, és akkor mentem a sportsuliba. Ott meg mindig is ezt akartam, és ott meg akkor vártam a váltást, vártam, hogy az edzéseket. A következő években viszont inkább a szülők stresszeltek, hogy kötelező házi olvasmányok megvannak, kötelező feladatok. Így nyár vége fele, hóban nézzük. Persze, meg az elején ők is elnézték, na hát
gyerek érezze jó magát, hogy nehezes teszeljük, hogy de hát a vége fele mindig, amikor már mondják az ember körmére ráig a gyertya, akkor... Akkor neked se feltétlenül teljes mértékben pozitív, hanem volt némi. Volt némi, de az úgy hamar el is múlt. Megkezdődött, találkoztunk az osztálytársokkal. Az jó volt. És akkor az már teljesen rendben volt utána. Nekem mindig egyébként az illat így szeptember fele így eszembe jut, és nekem is kettős, hogy friss tanszer illat. Igen, hogy hát meg úgy... az osztálytermnek ugye van egy jó kis szaftos petróleum illat, amivel ugye felsúrolták a padlót, és az úgy mindig nálunk már nem volt az. Olyan intenzíven érződött, tehát a gyerekek már ilyen bódulatban léptek be az osztályba. Iskola időben amúgy mire mennyi időtök jutott? Mennyire vett el a szabadidőtöket a tanulás például? Megnyugodt a beosztás a gyerekek. Én most így szülőként úgy érzem, hogy akkor, amikor én diák voltam, sokkal levegősebb volt a programom. Tehát jutott idő szórakozni, jutott idő játszani, jutott idő tanulásra, szabadidős tevékenységekre, olyanokra, amiket én választottam, és nem olyanokat, amiket esetleg a szüleim toltak elém tálcán. Tehát, hogy sokkal szabadabb volt. A mostani gyermek már nem ebben a helyzetben van. Most már be van táblázva a kis programja szinte reggeltől estig, amire végre hazakerül, és akár szemébe tud nézni az édesanyjának, vagy az édesapjának. Tehát az már egy luxus, azt mondom. Hogyha időben hazakerül a gyermek, és ez a fajta kommunikáció megtörténik a szülők között. Csongi, te hogy emlékszel, milyen beosztásod volt? Vagy milyen? Nekem mennyire? A beosztásom, ugyanúgy, ahogy Kinga mondja, szerintem is most ezzel, hogy a délután a gyerekek be vannak iratva bizonyos programokra, sok más stresszes a délutánjuk is, mert órára kell jussanak. Mi annak idején 2-3-4-kor hazakerültem, tanultam egy kicsit, utána befejeztem, lementem a tömbházára, játszottunk a társakkal, fociztunk, fogocskáztunk, vagy éppen diót vertünk, mikor mi volt, milyen szezon volt. Nem időre kellett leérni, elérni valahova. Most szerintem ez sokkal stresszesebb most, hogy hazaér a gyermek, egyben megint készüljön a másik, akkor lehet fél óra múlva el kell érjen valahova. És nyilván, hogy a szociális kapcsolataidat is jobban tudtad ápolni más gyerekekkel, vagy más korabeli gyerekekkel. Most meg nincs találkozás. Tehát nincs találkozás a kicsi embertársaddal. Mert azzal vagy elfoglalva, hogy tanulj, azzal vagy elfoglalva, hogy időben oda kell érni a tornaórára, időben oda kell érni a balettre vagy nyelvórára. Tehát az is egy stressz helyzet a gyerek számára. Iskolán kívüli tevékenységet folytattatok valamit? Én igen, és arra is maradt idő érdekes módon. Mi volt az elárulod? Én nagyon sokat tornáztam, baletteztem, hát nyilván, mint minden, úsztam. Tehát, hogy megvoltak ezek, de hogy nem éreztem ennek a feszültségét az időbeosztás miatt. Csogi, neked volt valami? Nekem edzéseim voltak, mert sportsuliba jártam, és jártam, volt egy ilyen technőc klub. Az technőc klub? Igen. Hát, Ninja klub. Ninja klub. Nem úgy kell képzelni, nem hat művészeti órák voltak, hanem bizonyos körök rajzórák, informatika, angol szak. De több ilyen, szak volt. Több szak volt, és arra jártam, már nem tudom, heti egyszer vagy heti kétszer. De úgy teljesen rendben volt, nem éreztem, hogy stressznek, szívesen mentem. Azt hiszem ötödikben még jártam. Itt egyébként mindketten jelzitek, hogy akkor és most mi minden változott? Tehát, hogy mi változott akkor? Mit gondoltok? Inga, neked két lányod is van. Biztos, hogy tapasztalod ezt. Igen, tehát mindenképp fölgyorsult a világ. Tehát egy olyan irányba halad, amit már nem tudunk utolérni. És emiatt van az, hogy nem tudjuk beosztani rendesen az időnket, és nyilván, hogy ez stressz helyzetet szül. Amit vagy tudunk kezelni, vagy nem. Én szülőként nagyon nehezen kezelem ezeket a helyzeteket. Bárki vagyok téve. Nagyobbak lettek az elvárások? Nagyobbak lettek az elvárások a tanárok részéről is. És akkor nyilván az szülőfele is. Nyilván. És akkor azon kapom magam, hogy én is stresszelem a gyerekem, hogy megfeleljen bizonyos fajta tanári elvárásoknak, bizonyos fajta kereteknek. Csongi, te hogy gondolod, mi minden változott, vagy miben változott? Te is említetted, hogy itt ma és akkor. Hát, hogy fel van gyorsulva.
teljesen a szülők által, és ugyanígy Kinga mondta, sokkal stresszesebbek. Szerintem az, mi szüleink nem voltak annyira, vagy annyira nem tűnt stresszesek, hogy annyira stresszesek lennének. Vagy más miatt voltak. Nem avattak be minket is ebbe. De minek köszönhető vajon ez? Mit gondolsz, hogy most stresszesebbek vagyunk, vagy nem tudom, én is ezen gondolkodom, hogy... De a városok sokkal többek, mint saját magunktól is, meg másoktól is szerintem. Ja, minél több van, többet akar. Tehát követel egy iramot. Követel egy iramot, és olyan érdekes, hogy a gyerekben ott marad ennek a sürgetésnek a lenyomata. Tehát a viselkedés mintáiban, nyilván mivel gyerekekkel foglalkozom, látom ezeket a gyerekeket. Tehát szinte tükörként jelennek meg előttem, amikor például eljönnek egy gyerek jóga órára. Tehát látom, hogy mivel küzd a kis lelkében, vagy mivel küzd a családban, milyen problémákkal. Mindjárt elmeséled bővebben nekünk ezt? Azt is tudjuk, hogy a román oktatási rendszer sem segít különösebben a diákoknak beosztani az iskola utáni idejüket. Ezt ugye a külföldi országban, főleg a skandináv országban egy kicsit jobban megoldják, mert ott addig ülnek az iskolába a gyerekek, ameddig a házi feladatot is elvégzik, és akkor utána teljesen szabadok. Szerintetek melyik a jobb ezek közül, a lehetőségek közül? Tehát jó az, hogy az iskola az maradjon iskolaként, és akkor utána, amikor kijövünk, akkor teljesen más dolgokkal foglalkozunk, vagy jó az, hogy otthon házi feladatot körmölünk? Illetve hát itt is van próbálkozás, hosszított program, tehát hogy vannak ilyenek. Meséljetek nekünk erről, Kinga, biztos. Nekem nem volt részem hosszított programban, mert az én gyerekeim művészeti iskolába járnak, és nyilván ott megvannak a szakórák, és hát annak is megvan a maga szépsége, de hát nyilván ez hátránnyal is jár abban az esetben, amikor rengeteget kell gyakorolniuk, akkor óra után egyből szakórákra mennek éhesen, akkor már nem tudnak koncentrálni, és nyilván hogy a tanár részéről nagy az elvárás, de hát ebben fejlődik a gyerek, azt mondják. És sokszor nem ezt látom. Tehát, hogy azt látom, hogy hazajön, és úl a fáradt, és akkor hamar oldjuk meg a leckét, hamar gyakoroljunk, és azt veszük észre, hogy kifut a nap a kezünk közül, és még mindig nem csináltuk meg azokat a feladatokat, amiket egyébként ez a rigorózus tanúgyi rendszer megkövetel. Uh-huh. Mit gondolsz, jobb lenne az, hogyha akkor otthon nem kéne házi feladat megoldásával foglalkozni? Mindenképp. Hogy az iskolában maradjon a tanulás. Ott intézel. Így van. És mi marad a szülőnek, vagy hogy együtt tanuljon a szülőnek? A szülőnek marad a tartalmas együttlét, és ez olyan fontos tud lenni egy család életében, amikor egymásra tudtok figyelni, egymásra tudtok koncentrálni, és egymás szükségeit ki tudjátok elégíteni, lelki szükségleteit akár. És ez fontosabb, mint az, hogy most tanuljuk, azt gondolom, hogy 2+2 az vajon mennyi kiszámolva. Hát nyilván ez is fontos, tehát ez is hozzátartozik, de hogy ez egy nagyobb támpont, hogyha érzelmileg a gyermek stabil. Uh-huh. Csongi, te mit gondolsz? Maradjon az iskolában a tanulás? Vagy? Nekem sem volt részem ebből, hogy hosszabbított programmal én otthon tanultam. Ez szerintem egyénfüggő. Én például nem hinném, hogy csoportosan egy osztályban tudtam volna a házi feladatjaimat megoldani. Megvan szerintem az előnye és hátránya, és ki milyen fajta. Mi volt például másnap, lehet, ha valamit úgy elsumákoltunk, akkor szünetbe leírtuk a házi feladatot máshonnan, más valakitől. Most meg ez megtörténne esetleg a hosszabbított program ideje alatt. Meg a különböző, meg nem minden iskola ugyanúgy készít fel. Uh-huh. Van, amelyiknek kell szerintem az otthon a plusz foglalkozás, és van, amelyiknél nem. Nem elég az, amit a tanárok leadnak. Nem egységes. Erre jók egyébként az alternatív iskolák, tehát az alternatív oktatási rendszer, amiben a gyerekre összpontosítanak, és az ő szükségleteire. Tehát nekem ebben nem volt részem, de szimpatikus az elv, amit követ ez a oktatás. Igen, lehet, viszont az is picit visszatérek Csongihoz, hogy úgy van az a gyerek, aki egyedül tud tanulni. Én is nagyon csendben egyedül tudtam, megoldjam a feladataimat, aki aztán utólag megnézték, és javítottam a dolgokat. Tehát persze. Elképzelni sem tudom mai napig se, hogy 10 ember körülöttem legyen, és én megtanuljam egyetemi valamit. Egyetemi év alatt is próbálkoztunk, az anatómiát mindenki hozta a csontjait, ugye a együtt, koponyáját, ugye? Együtt összeültünk, de hát az nem ment. Igen, van ez is, az is. Ha jól tudom, egyébként ti mindketten sportkedvelő, igen, aktív személyek vagytok, akik a mozgás minden formáját élvezitek és ki is használjátok. Mikor fogalmazódott meg bennetek ennek a fontossága, Kinga? Én kisgyerekkorom óta sportolok, tehát akár versenyszerűen is.
versenysportot is űztem, és nyilván, hogy a gyerekben kialakít egyfajta rendszert, vagy azt a egy fegyelmet, igazából igen, ezt szerettem volna mondani, egy fegyelmet, ami nagyon fontos majd a továbbiakban, tehát ugyanúgy a tanulásában is elősegíti, meg az életében, az élete további részében. Uh-huh. Tehát akkor neked igazából gyerekkorod óta ez beépült az életedbe, és továbbadod. Így van. Csongi? Nálam is gyerekkorom óta mindig bicikliztem, mindig szabadidőmet kint töltöttem a friss levegő, úgyhogy minden napjaim már vált, nagyon távol áll tőlem még most is a tömegközlekedés. Utána elkerültem sportsuliba, 8. jártam sportsuliba, akkor napi szinten edzések voltak. 9. elkerültem más suliba. Ott utána egy évig, másfél évig nem sportoltam. Na akkor volt egy fordulat, amikor kezdtem érezni a hiányát. Azt a mindennapi mozgást, hogy... És akkor elkezdtem megint. Utána megint az egyetemi éveim után, amikor elkezdtem dolgozni. A napi 8-12 órai munka, vagy annál lehet több is. Utána rákényszerített, vagyis kérte már a szervezeten, teljesen minél többet sportolják. Uh-huh. És akkor ezzel kompenzálom. Neked is szépen beindult, akkor gyerekkorod óta. Igen. Milyen jó, elindul, és akkor van annak egy folyamata. Én azt gondolom egyébként, hogy aki gyerekként neki fog sportolni, az nehezen tudja abba hagyni, mert mindig, tehát nyilván annak van egy adrenalin töblete is, és tehát hogy az is benne van a pakliban, hogy azt úgy keresed, vagy az, hogy bizonyítsál elsősorban magadnak, aztán másoknak, de hogy benne van ez a mindig... Mindig keresik eleményedet, és akkor az úgy tovább is tol. Igen, tehát hogy lendítsen följebb és följebb. Az egészséges versenyszellem. Igen. Kinga, idéntől a színház mellett az életedben nagyon fontos szerepet kapott a jóga oktatás is. Hogyan jött az életedbe a jóga? És egy kicsit beszélj is szerintem róla, mert talán sok tévhit kering a jógáról, ugye általában felénk, úgyhogy egy kicsit beszélj nekünk, légy szíves róla. Jó, pontosítanék, mert én igazából gyermekjógával foglalkozom, ami nyilván, hogy alapjaiban ugyanaz, mint a felnőtt jóga, hogyha ezt nevezhetjük így, de kicsit más. Tehát nyilván, hogy a gyerekeknek szól, a gyerekek lelkét veszi figyelembe, és igazából, hogyha én a gyerek lelkét szeretném megfogni, akkor az csak játékkal és mesén keresztül tudom ezt elérni. És a gyerekjóga pont ebben csodálatos, és pont emiatt választottam ezt a úgymond szakterületet, mert nagyon közel állnak hozzám a gyerekek, és az ő kis világuk, és az egész... tehát csodálatosak úgy, ahogy vannak, és ez engem mindig elkápráztat, és nagyon sokat tanulok tőlük, mint felnőtt. Hogyan kell elképzelnünk egy ilyen foglalkozást, egy gyerekjoga foglalkozást? A gyerekjoga foglalkozás, hogyha például kívülről néz egy kívülálló, akkor lehet, hogy egy kis színházi előadást fog látni, amiben nincsenek jelmezek, de hogy ott vannak, és a gyerekek átminősülnek, és fölveszik azoknak az állatoknak a tartásait, értem ezt mozgásban, hangban, és nyilván, hogy ezáltal ő is beleéli magát annak az állatnak a bőrébe, tehát hogyha egy fáról beszélünk, akkor az szép, sudár, erős, gyökereit lemélyezti a föld alá, tehát hogy megtalálja magában ezt a fajta egyensúlyt. Nyilván minden mozgásnak, vagy minden mozdulatsornak megvan a miértje, és ugyanúgy úgy, tehát az egészségére is jó hatással van, vagy az egészséges fejlődésére, akár fizikailag, akár pszichésen is. Mondhatni, gyerekeket tanítasz, vezetsz egy mesés világba, ahol szellemi és fizikai korlátaikat egyaránt is feszegethetik. Úgy picit említetted, hogy a gyerekek. Igen. Még egy kicsit rákérdeznék, hogy miért pont gyerekek, illetve hogy volt-e felnőtt jógával kapcsolatban keresés. Én már nagyon régen foglalkozom gyerek szórakoztatással, tehát ez egy, most így nem hangzik szépen így ez a szó, de hát különböző gyerekzsúrokon, akkor én öltöttem magamra a Csipke Rózsika és egyebek jelmezek már.
és úgy szórakoztattam őket. De akkor is mindig arra figyeltem, hogy olyan játékokat találjak ki, és olyan csapatjátékokat, amiben ők tudnak fejlődni. Tehát, hogy ne az legyen, hogy eltiporják egymást, és egymás érzelmeit figyelembe nem véve átgázoljanak egymáson, hanem mint egy csapat próbáljunk meg működni. Hát a szórakoztatáson kívül egy komoly pedagógia van mögött. Így van, így van. És bár nem vagyok pedagógus, de kicsit azt mondom mindig, hogy ezekre a dolgokra amúgy is mindig születni kell. És én valahol a lelkem mélyén egy pedagógusnak érzem magam. Saját lányait sokat segítettek ebben? Igen, ők is nagyon sokat segítettek. Nyilván, amikor én elkezdtem jogázni otthon a kis szobámban, akkor ők is társultak. És úgy azt láttam, hogy nekik is nagyon jót tesz az, hogyha együtt relaxálhatunk, vagy olyan játékokat találtam ki akkor magunknak, amiben azt vettem észre, hogy ők is fejlődnek, én is fejlődöm azáltal, hogy egymásra tudunk odafigyelni. Csongi. Azt hiszem, neked nincs olyan hétvége az életedben, amikor a csapattal ne szerveznél különböző kalandtúrákat kicsiknek és nagyoknak egyaránt. Mesélj nekünk egy picit erről. Hát ez igen, minden hétvégén van különböző foglalkozásunk, vagy egyéni, vagy csoportos. Általában én a hegymászással kezdtem, meg ezelőtt egy olyan 6-7 éve, és utána 3 éve kezdtem el az Outdoor Experience-nél foglalkozni az evezéssel. És akkor ott, mint túravezetőként vagyok jelen, különböző programokat szervezünk, csapatépítő programokat gyerekeknek, felnőtteknek, vagy éppen családos programokat. Csodás, mert elárulod nekünk, hogy hány éves kortól ajánljátok ezeket a foglalkozásokat, programokat mondjuk kisgyerekeknek? A mozgás az, mivel minden kicsi gyerek már startból egyfolytában mozog. Igen. A nyűgés már benne van, lehet foglalkozni De vele. Hát egy kalantúra azért megkíván némi, nem? Egy kalantúrával is el lehet vinni, egy bizonyos jó kommunikáció, elmagyarázni neki, hogy mire számítson, és rávezetni, sokkal bátrabbak, mint a felnőttek. Egy felnőttet sokkal nehezebb. Ő megmakacsolja magát, én biztos nem. Én már idős vagyok, vagy ilyesmi. Egy gyereket már úgy tetszik az ötlet, bizonyos meglátja a sisakot, vagy az evezőt, vagy a neoprén ruhát, a csónakot, már a startból egyből bele akar, fejére felhúzza a sisakot. És mit gondolsz, mit tesz hozzá egy gyerek egy fiatal életéhez az ilyen típusú túrák? Manapság nagyon keveset járunk ki a természetben. El vagyunk kényelmesedve. Például egy vízitúra kapcsán egy felnőtt számára is bizonyos helyek vannak, szerencsére nagyon sok olyan folyónk van, ami mellett nincsen út, közút. Teljesen rámész a folyóra, és lehet, hogy egy bizonyos faluba, vagy út mellett, és lehet 15 km után találkozol megint a főúttal. Állatvilágot megismered, teljesen másképpen látod a természetet, a folyópart, folyóról, mint folyópartról. És azt mondom, hogy kell elképzelni egy ilyen túrát? Mennyire túlélő túraszerű például? Vagy kényelmes ágyakban aluszok éjszakánként, vendégházakban? Hát vannak egynapos túrák is, a legtöbb, vagy több naposok, inkább sátorra szoktunk. Hát egy csapatoknak legtöbb ilyen, amikor ilyen teambuildingek vannak, ők általában ilyen panziókban vannak, de ha családosok, akkor sok ilyen sátrazás van. És nagyon is ajánlom, mert a családok manapság keveset járnak ki sátrazni, és ami régebb, az még megvolt. Most már az is sokkal kényelmesebbek lettünk, mert mondjuk inkább nyaralni all inclusive-ba, nincsen meg az az élmény, este a tábortűz mellett vagy tűz mellett ülni, szalonnát sütni, sátrat felhúzni, hálózsákba bebújni. Sok gyermek azt se tudja ezt. Milyen különböző kihívások várnak a gyerekekre, vagy a felnőttekre, szülőkre akár? Egy-egy ilyen kalandtúra során. Egyébként közbe kell szólnom, mert én részt vettem egy ilyen túrán, amit ti szerveztetek, és volt egy nagyon-nagyon csodálatos élményem, ugyanis egy anyuka volt a két gyerekével, nem bocsánat, anyuka, apuka a két gyerekkel, és olyan csodálatos volt, ez egy ilyen vízesésen ereszkedünk le, történet, és annyira csodálatos volt megélni azt, hogy a két szülő
iszonyúan félt lemenni, sőt, annyira, hogy az anyuka teljesen bepánikolt, és nyilván, hogy akkor itt jön képbe a szakszerű bíztatás, mert hogy teljesen elveszítette maga alatt a talajt, és nem akart kommunikálni az oktatókkal, de hogy aztán nyilván megadta magát, és akkor kikötötték, és valahogy leengedték, viszont a gyerekek azok ilyen seperc pillanatok alatt leereszkedtek, és látták, ahogyan a szülők megbirkóznak ezekkel a korlátokkal. Hmm. És ez olyan szépen összekovácsol szerintem egy családot, hogy látja azt a gyerek, hogy a szülőnek is ugyanolyan félelmei vannak esetleg, mint neki, vagy még nagyobb félelmei, amiket nem tud leküzdeni, és elveszíti a fonalat egy ilyen helyzetben. Hát ez egy nagy találkozási pont is, bizony kihívás is. Így van. Van sikvízi elvezés, azt már ilyen szülői felügyelettel 4 éves kortól már lehet evezőt adni, meg tudja, mi az az evező, látja. Érzi a víznek az erejét. Az erejét, ül a csónakba, teljesen jó, mentő mellén rajta van, csónakba beugrik a vízbe, ezek nagy élmények, priccolódások, ezek már nagyon-nagyon jó élmények nekik. Vadvízi evezés, utána meg lehet már nagyobb kortól, 7-8 évestől, amikor már az evezőt is már kezébe lehet adni, ráérez, szép lassan szülői felügyelettel lehet evezgetni. Meg hát ez egy közös... Igen, mondja. Meg nagyon fontos, hogy mekkora távokat. Ugye akkora távokat tegyünk meg, amekkorát a gyerekek még élveznek. Nekik ne legyen az, hogy kín, hogy ott ülnek, ameddig sikerélmény. Hogy következő alkalommal is az maradjon meg, hogy ez sikerélmény volt, és akarok menni. Milyen fontos, és az is, hogy ez egy közösségi élmény. Tehát, hogy együtt tevezünk, együtt vagyunk a csónakban, ha borulunk, mind borulunk, ha nem, akkor nem. Így és túléltük. Akkor mindenki halászol. Igen. Saját magát. Kinga, mire tanít a jóga? Milyen készségeket fejleszt a gyerekekben? A gyerekjóga nyilván, hogy nagyon sok területre kiterjed egy kisgyermek életében. Tehát ugyanúgy tehát fejleszti a koordinációt, fejleszti a koncentrációt, fejleszti az empátiát, fejleszti az egymásra való odafigyelést, és az, hogy nem minden áron én akarok győzni. És egyébként a gyermekjogában egy alapszabály, hogy ott, itt nincsenek győztesek. Tehát ez egy ilyen kőbevésett alapszabály, hogy itt nincsenek győztesek. Mindenki saját magával, a saját maga korlátait tologatja, feszegeti, és nem az érdekli, hogy a társam mit csinál, és hogy ő mennyire ügyes ebben. És nyilván, hogy van a relaxáció része, ami megint egy csodás pillanata a gyerek jogának, amikor a gyerekek le tudnak nyugodni, magukra tudnak figyelni, a légzésükre tudnak figyelni, arra, hogy milyen érzelmek kavarognak bennük, és ezeket szépen lemenedzselni. Nyilván erre való egy jó jóga oktató, gyerek jóga oktató, hogy ebben segítsen a gyereknek. Csongi is említette, hogy akkora túrákat, olyan hosszúságú túrákat szerveznek, hogy a gyerekek még azt élvezzék. Szerinted a jogában ezt hogyan lehet megszólítani, lekötni a gyerekeket úgy általában egy ilyen foglalkozás? Nyilván, hogy a gyerek jogában is vannak olyan tartások, amik kihívások egy gyerek mozgásában. Mert például a keresztező mozgások, amikor a jobb féltekét a bal agyféltekével keresztezzük, akkor az nem mindig jön össze, vagy egy egyensúly gyakorlat, az sem mindig jön össze, de a gyerek megtanulja azt, hogy igenis türelme legyen saját magával szemben, hogy el tudja fogadni, hogyha esetleg nem úgy sül el most ezen az órán, ahogy ő ezt szeretné, vagy tudjon elengedni dolgokat. Ez is egy nagyon fontos kérdés, mert sokszor olyan hevesen ragaszkodunk dolgokhoz, és persze, hogy megviselünk, de hogy milyen jó az, amikor megtanuljuk ennek a kontrollálását, hogy tudjunk elengedni dolgokat, és mert nyilván akkor szabadabbak leszünk, és szabadabban tudunk gondolkodni, és mozogni is akár. Mit gondoltok egyébként, miben más egy olyan gyereknek az élete, aki mondjuk a szabad idejét nem egy számítógép és egy tévé társaságában tölti, hanem valamilyen szabadidős tevékenységet választ a kikapcsolódásra? Az én esetemben mindenképp, tehát hogyha már a gyerek együtt van egy másik társával, és együtt játszanak, az már mindenképp egy előrelépés ebben a dologban. Csongi, nálatok? Ezzel egyetértek én is. Nálatok nem egy virtuális is. Világban nő fel a gyermek, hanem emberek közt van, kint a természetben,
különböző helyzeteket, például sportolás közben meg kell oldjon, hol pontokat átlépni, ez csak erősíti őt. Meg hát a kézzelfogható dolgok is. Kommunikáció szempontból is nagyon sokat segít nekik. Emberek közt van társaság. Kinga, még az elején említetted a találkozást, hogy az milyen fontos, hogy egyik gyerek a másikkal, vagy hogy közösen. Ugye ez tulajdonképpen a jogában is. Igen, igen, és úgy is szoktam összeállítani az óráimat, hogy nagyon sok páros gyakorlat van, fizikai és lelki értelemben is. Tehát vannak olyan koncentrációs gyakorlatok, amikor egymással dolgoznak a gyerekek, egymás szemébe kell nézzenek. Ez nagyon fontos, mert ha az ember végigmegy az utcán, azt látja, hogy mindenkinek a feje az le van hajtva, és valami kütyüt matad. Nem tudunk egymás szemébe nézni, nem tudunk bocsánatot kérni, nem tudjuk elmondani a másiknak, hogy megbántottál, vagy nem tudjuk elmondani azt, hogy nekem most örömet okoztál. És ezek mind fontos dolgok. Az érzelmi fejlődés. Így van, és nyilván hozzájárul a gyerek érzelmi fejlődéséhez is ezáltal. Manapság minden szülő arra törekszik egy kicsit, hogy a gyereke mindenbe belekóstoljon, és akkor itt jönnek képbe ugye azok a már emlegetett iskolán kívüli, iskola utáni tevékenységek. Mit gondoltok, mennyire jó ötlet mondjuk leterhelni a gyereket ilyen plusz foglalkozásokkal is, vagy ezek a fontosabbak, és nem annyira mondjuk az iskola? Illetve hogyan döntsön jól egy szülő, mikor, mi a határ, honnan veszi észre, hogy a gyerekének éppen mennyi kell. Én annyival kiegészíteni, mert nagyon sokat gondolkodtam ezen, hogy én is visszaemlékszem, hogy nekem rengeteg szabadidőm volt, és én imádtam egyedül lenni, imádtam szabadon gondolkodni, létezni, fantáziálni, csak két falevéllel bármi, és ez, hogyha annyira tele van terhelve a gyerek bizony, akkor mikor marad ideje mindenre, hogy ott fejlődjenek neki a dolgok. Tehát nyilván, hogy a szülő tálcán kínál a gyerekének bizonyos fajta lehetőségeket. Igen. Na most nagyon jól kell ahhoz kommunikálni a gyerekeddel, hogy megérezd azt, hogy ehhez neki kedve van, ezt szívesen csinálja, vagy nyűg számára. Mert olyanra is volt példa, hogy nyűg a gyerek számára, de azért csak elviszem, mert ezáltal egy kicsit én is szabadabb lehetek, kicsit felszusszanhatok, és a szülő is megérthető nyilván, mert ő is gürcölő is hajszolja magát. De azért oda kell figyelni arra a gyerekre, és megkeresni azokat a dolgokat, amik az ő lelkét színesebbé teszik, és amit ő is szívesen csinál. Csongi, te hogy gondolod, hol a jó döntés? Érdekes vita, úgymond szülők közt is, hogy melyik az a határ, hogy versenyszinten, hogy üzze a gyerek, vagy ne. Szerintem is egy stresszt okoz például a gyerekeknek. Mindenképp ott van egy edző, akinek meg kell felelni. Otthon van egy szülő, aki küldi, meg kell neki is felelni. Sőt, nagyon sok szülő kompenzálni akarja, ő, amit nem tudott létrehozni, megvalósítani azt a gyereken. Hát a gyerek valósítsa meg helyette. Nem tudják mérlegelni, és szerintem melyik az a pont, amikor még a gyerek élvez, és van, amikor már neki nyűg. Amúgy is a gyerek lét az borzasztó nehéz. Tehát ki van szolgáltatva a felnőtteknek, akik mindent tudnak, akik döntenek fölötte, és ő sokszor nagy hanggal kiabálja, hogy figyeljetek rám is, és egyszerűen, hogyha elmarad ez a fajta odafigyelés, akkor csodálkozunk, hogy figyelemzavaros a gyerek, hogy hiperaktív a gyerek, hogy kezelhetetlen a gyerek, és ez mindez azért van, mert nem tudunk odafigyelni, vagy nem figyelünk ezekre a kiáltásokra. Mennyire jó az amúgy szerintetek, hogyha a szülő beleszól, úgymond ebbe a dolog, vagy belefolyik igazából a gyereke életébe, tehát például eljár vele edzésekre, és végignézi azt, hogy néz ki egy ilyen edzés, vagy jobb az, hogyha a szülő szabadon engedi a gyerekét, és hagyja, hogy ezekben egyedül legyen, úgymond, tehát, hogy nem lépi át azt a határt? Csogi, hogy gondolod? Én sportkedvelő, én szívesen elmennék néha a gyerekem, mert persze most nincsen, de majd ha lesz bizonyos ilyen nyílt napok, például ugyanúgy, hogy a szülő-gyerek kapcsolat, hogy együtt kipróbálni. Az is nagyon jó, hogy együtt átélni az élményeket. De te gyerekként szeretted volna, hogy a szüleid menjenek veled, és végignézzék a meccseket? Poci edzésem mondjuk a Bukádi Árjón. Nem tudom. Nem tudom. De lehet, hogy az is lehet izgalmas egyébként együtt örülni a gyerek sikerének, vagy az, hogy most fiam, most nagyobb távot futottál, vagy nagyobbat úsztál, és akkor együtt örülni. És amúgy kell szerintem a mozgás, mert
és ezért jó például ezek a programok, mert sok szülő nem tud elmenni a gyerekével. És akkor beíratja egy ilyen programra. Meg ott van a kamaszkor, amikor szerintem mindenki úgy eldönti, hogy meg belekóstolna bizonyos sportokba. És van már egy alapja. Sokkal könnyebb sikerélményt szerezni, akkor, mert amikor van már egy a fizikai, meg szellemi alapod is. Mindenki az a gyerek szerintem, aki szabadban van, tehát levegőn van, és játszik, és sportol, sokkal, sokkal jobban oda tud majd figyelni a tanulására, és sokkal jobban tud koncentrálni a feladataira, mint az, akinek be van oszva a kis buksija, hogy most mettől meddig mit kell csinálni. Ide is kapcsolódik a következő kérdésem, hogy mit gondoltok, mennyire határozzák meg a gyerekkorban elsajátított készségek a felnőtt énünket, személyiségünket, gondolkodásunkat, akár gondolok itt arra, hogyha sportoltunk gyerekkorunkban, akkor felnőtt korunkban mondjuk lehet, hogy jobban bírjuk a feszültségeket, a próbatételeket. Kinga? Ott a levegő. Mindenképp, ezt csak azért mondom, mert hát ugye én rengeteget szaladtam, meg maratonok, hegyi maratonok, tehát ami ugye az is azért úgy próbára teszi az embert, és nagyon sokszor például elmentem szaladni a gyerekeimmel, és amikor nem bírták, akkor tudtam mivel motiválni, és olyan büszke volt utána magára, hogy jé, leszaladtam 3 kilométert, vagy 4 kilométert, tehát hogy ez így adott egyfajta pluszt a kapcsolatunknak. Meg lehet, hogy erre felnőtt korában fog emlékezni, hogy egyszer én azt végrehajtottam. Igen, biztos és vagyok benne. És hogy sikerült. Ha tudatosítod ezt benne, hogy most mekkora dolgot csinált ő. Csongi, te hogy vagy ezzel? Mit gondolsz? Mennyire fontos? Szerintem nagyon fontos. Sokkal kitartóbbak azok a felnőttek, akik gyerekkorukban sportoltak, egyensúlyozottabbak, kudarcokat jobban bírják, mert volt részük kudarcokban. Szerintem nagyon befolyásolja. Fizikálisan is van kihatása? Fizikálisan is mindenképpen. Például baráti körben, nem egy-két baleset volt vagy velem is, aki sportolt, sokkal hamarabb felépült. Törések, műtétek, operációk, szellemileg is, meg fizikailag is sokkal-sokkal gyorsabban, és jobban át tudták vészelni. Igen, meg egy nem egy elhanyagolható aspektus ennek a dolognak, hogy a kudarcokat is sokkal jobban kezelik. Tehát az, hogyha mondjuk esetleg nem úgy jön össze, ha veszít, nyilván akkor fáj, de hogy sokkal jobban tudja kezelni ezeket a fajta veszteségeket. Mi az, ami minden alkalommal egyébként örömet és elégtételt okoz a munkátokban, és most itt a gyerekekkel való foglalkozásra gondolok főként? Hát nyilván minden óra vége számomra az, amikor így a gyerekek szemébe nézek, és így látom a kis arcukat, hogy le vannak nyugodva, és olyan nagy tele szeretettel fogadják a szülőket, és akkor mindig úgy megfogalmazódik bennem, hogy hát igen, ezért érdemes ezt csinálni. Csongi? Hát az az élmény, amikor lejár egy túra, és látod a vidámságot a gyerekeken, meg ha valakit nem tudta végigcsinálni, úgymond az elején, ez a kommunikációval megpróbálta győzni, átlépte a saját határait, hogy ő is képes. Pedig addig van baj, ameddig elkezdi, mert utána már éved, el is felejtette, hogy ő nem akarta ezt megoldani. Utána hallod vissza, mert nagyon sok osztálynak szoktunk vinni, és tanítónéniktől egész héten az osztályban azt beszélték, hogy milyen jó volt, milyen volt az a priccolódás. Lehet, hogy teljesen mások az élmények, ők teljesen más élményeket vettek észre, mint mi egy túrán, de egy élmény volt nekik. Meg hát valószínű, hogy utólag fognak erre ráreflektálni, hogy mi minden miatt volt ez jó. Hosszú távú befektetések az ilyenek. Igen. Gondolom, sok energiát kaptok egyébként vissza a gyerekektől. Én mindig, tehát minden óra végén, hogyha szomorú is vagyok egy picit, tehát hogy mindig úgy, hogy érzem azt a fajta energiát és azt a fajta megszusszanást, felszusszanást, ami után lejár egy-egy óra. Sőt, tehát mindig úgy várom, hogy a következő, tehát nagyon sokat adnak nekem. Én azt kívánom, hogy nagyon sok gyerek jusson el hozzátok, kalantúrára is, joga órára is. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk. Köszönjük szépen. Önöknek, kedves nézőink, köszönjük, hogy velünk tartottak. Várjuk Önöket jövő hétfőn is, ugyancsak este 8 órától itt az Erdély Magyar Televízióban. A viszontlátásra.